Gondolom ti is belefutattatok már egy olyan helyzetbe, hogy épp nem volt semmi olyan játék előttetek, amivel szívesen játszhattatok volna. Így elkezditek böngészni az idézőjeles kedvenc kliensetek áruházát és végigpörgetitek a lehetőségeket. Előbb vagy utóbb megakad a szemetek egy játékon, ami már akár címből vagy a mellékelt screenshotokból is megtetszik. Valahogy én is így jártam nemrégiben. Az említett játék a Bloodwest nevet viseli, nem mondanám magamat a vadnyugat úgymond mesterének, pár cím megfordult a kezeim közt. Elsőként a Call of Juarez, és ide hozhatnám még a személyes kedvencemet a témában, a Red Dead Redemption első részét. Megtetszett ez a groteszk, néhol stealth alapú koncepció, majd megnéztem az árát és úgy voltam vele, hogy lehet ezt most el fogom engedni. És itt jön képbe egy majd, hogy nem egyet fizet, kettőt kap akció. Ugyanis a fejlesztők a Hyperstrange nevű cég a Bloodwestet és az Elderborn-t egyszerre is odaadja az Originals csomag keretében. 12 000 forintot fizettem a két játékért, és már úgy érzem megérte a pénzét. Elején leszögezném, hogy ez a videó inkább egy kisebb cash csináló ezekhez a játékokhoz, mint sem egy teljes értékű bemutató. Úgy éreztem, hogy ezeket a játékokat ismerni kell. Elsőnek az Elderborn próbáltam ki, és elvittem a második chapter végére. Nézzük is, hogy milyen. A játék egy meghatározhatatlan világ ismeretlen korába repít el minket. Itt az emberek törzsekbe rendeződtek, és hirtelenjében különböző csapások sújtják őket. Ahol a vihar a leghevesebben dúl, egy Jormung nevű város jelenik meg, ahol az arany hadsereg tanyázik. Jormung vezetői és katonái rabszolgasorba taszítják a törzsek lakóit, míg nem egy hadúr Janus felveszi velük a harcot. Egyesíti a törzseket, és megostromolják Jormung városát, de nem sikerül. Se ki, se be innen. A törzsek bölcsei egy mindennél többet érő kincset keresnek a városban, úgy hírlik, a kincs meg tudja adni az örök fiatalságot. Minden generációban kiválasztják a legerősebb harcost, aki képes lehet arra, hogy megszerezze és eljutassa a bölcsekhez ezt a hatalmat. Sokan próbálták már, de mind elbuktak. Itt jön képbe a Neve nincs főhősünk, aki lehet férfi vagy nő, és látszik, hogy elég komolyan veszik a természetes kiválasztódást, majd nem sokára azután megkapjuk az irányítást is. Nem említettem, de mindkét játék magyar feliratot kapott, ami dicsérendő még akkor is, ha néhol eléggé silány a fordítás. Alapjáraton egy hack and slash játékkal van dolgunk. Végig kell haladni a pályákon, és Doom módjára kulcsokat kell keresni, hogy egyes ajtókat ki tudjunk nyitni. Természetesen mellette hentálni kell az ellent, ahogy csak lehet. Több eszközt is kapunk erre, tudunk blokkolni, parrizni, van 3 HP injekciónk is, amit úgy lehet feltölteni, hogy ellenfeleket sebzünk. Tudunk dodge-olni, most hirtelenjében nem számoltam, így olyan, mint hogy a végtelen mennyiségű lehetne, és tudjuk a jobb lábunkat rugásra használni, ami bizonyos ellenfeleknél kötelező, ezen kívül pedig ahol csak lehet szakadékok szélén is használjuk, mert nagyon megkönnyíti az ellenfelek likvidálását. A játék főleg Souls-like elemeket használ. Minden öléssel és elpusztított tereptárgyal XP-t kapunk, amit itt eszenciának hívnak. Itt tudjuk fejleszteni karakterünket, így szórhatjuk el a pontokat 3 fán. Az erő szerintem elég egyértelmű, a fegyvereink sebzését tudjuk növelni vele. A sebességnél gyorsabbak lesznek a fegyvereink, és nem mellesleg a mozgásunk is, az ellenállás pedig, hát ez a HP-nkat növeli. Ezekben van 2 bónusz képesség, amit fel tudunk oldani, ha felpakoltunk kellő mennyiségű pontot az alapképességre, plusz 1 bónusz, amit a fa végén tudunk használni. Javarészt kényelmi funkciók vannak bennük, én nem gondoltam volna, hogy fontos lesz az, hogy le tudjam tépni az ellenfelek fejét. Elsőnek azt hittem, hogy így tudom őket kivégezni, mert az mennyire állat lenne már, de sikerült megszereznem az első távolharci fegyvert. Természetesen, mert halandók vagyunk, nem félistenek, ezért könnyen felül tudnak rajtunk kerekedni az ellenfelek, ha sokan vannak. Ilyenkor értelemszerűen meghalunk és elveszítjük a nálunk lévő eszenciát, ugye így jön fel a Souls-like érzés. Gondolom, ha újra meghalunk, akkor teljesen elvész az eddig gyűjtött ponthalmaz, ezt azért mondom feltételes módban, mert nem tudtam visszajutni egyszer oda, ahol meghaltam, így oda vesztek az XP-k. De nem éreztem azt, hogy bármiben is hiány szenvednék, pedig szerintem 2 fejlesztés fix benne volt. Mindezek mellé kapunk néhol nagyon nyugtató soundtracket és olyan zúzós metát, hogy egyszerűen szerelmetes. Nagyon lekötött engem a játék, fokozatosan adagolja az akciót és a puzzle elemeket, sokszor találunk új fegyvereket, és így ki tudod építeni a saját játék stílusod. Ami itt még pluszban jó, hogy kapunk lore-t is a pályákon, amiket elolvashatunk. Persze a kódexünk nem csak erre jó,
az ellenfelek történetét is lehet olvasni, és kellő leölt mennyiség után az úgymond gyenge pontjukat is megtudjuk. Például, ha valaki érzékenyebb szúró támadásra, így ha ütlegelnénk egy tompa fegyverrel, akkor elég sokáig kellene ölni, hogy meghalljon. A fegyverek egy idő után fejlődnek is, konkrétan kitanuljuk őket. Én azt sejtem, hogy ez attól függ, mennyit használjuk az adott fegyvert, emellett mindegyikhez tartozik egy kihívás, amit ha teljesítünk, rengeteg eszencia üteti a markunkat. Épp csak belekóstoltam a játékba, sikerült meghalni egy párszor, de nagyon azt éreztem, hogy vissza fogok elé. Nagyon lekötött mindvégig. Én csak azt tudom még elmondani róla, hogy szerintem teljesen megéri a pénzét, mindenképpen próbáljátok ki, nyilván akkora fogékonyak vagytok erre a témára. Valahol a taktikus és az agyatlan hentelés közt egyensúlyoz a játék, igazi rejtett gyöngyszem, amiről nem hallottam még korábban, és nagyon fájna, ha nem tudnék a létezéséről. Csak ajánlani tudom. És akkor térjünk át a másik játékunkra, ami miatt végül is elkészült ez a videó. Hát nem is tudom, hogy mit mondjak. Ha meglátod a játékot és a Gloomwood nevű csoda jut az eszedbe, akkor nem vagy vele egyedül. Ameddig játszottam vele, nem tudtam szabadulni a gondolattól, hogy ez borzasztóan hasonlít rá. Azt hittem, a Hyper Strange készítette azt is, de meglepődve tapasztaltam, hogy nem. Mint beszéltük az introban, ez egy groteszk, szörnyekkel teli vadnyugatos stealth játék. A történet első körben annyi, hogy itt is veszély fenyegeti a világot, valami oknál fogva a halottak nem tudnak átlépni a túlvilágra, és különböző átkok manifestálódnak. Szintén névtelen főhősünk az elején éppen kicsit meg van halva, és egy indián vonszol magával bennünket. Majd a kedvenc játékát akarja velünk játszani, ami a hulla-hopp, és evéget főhősünk magához is tér. Itt az eleje kicsit emlékeztetett a Blood című játékra. Találunk egy totemosztopot, aki megadja nekünk az expozíciót. Annyi a lényeg, hogy meg kell találnunk ennek az átoknak a forrását, hogy megmentsük a világot. És bele is futunk az első ellenfélbe, ahol mivel nagyon profi vagyok az osonásban, sikerült elcsesznem teljesen és futhattam előle. A stealth mechanika itt két dolgon alapul, mennyire látnak az ellenfelek és mennyire hallanak bennünket. Néha meg kell állni, hogy az a csík a képernyő alján lemenjen, mert gondolom, ha megtelik, megfordulnak az ellenfelek és ránk jön mindenki a környezetben. A legcélszerűbb csendben gyilkolni viszont nem csak közelharci fegyvereink lesznek erre. Fel tudunk venni még pisztolyt, íjat, shotgunt. Van eszköztárunk is, itt tudunk tárolni tárgyakat, amiket eladhatunk, illettöltőitalt vagy kötszert és erekéket. Az erekék azok, amik kicsit felturbozzák a játékot, például az aranyéremben nem veszítünk el, valamit. A kakasfejjel meg el tudunk úgy teleportálni más biztonságos helyre, hogy az ellenfelek nem teremnek újra. Vannak kereskedők is, akik adnak mellékküldetéseket is. Nehéz kicsit úgy beszélni a játékról, hogy sajnos nem tetszik. Most próbálnám magamat kimenteni, de a Gloomwood valahogy sokkal jobban lekötött, mint ez. Ott átéreztem ezt az egész stealthet. Szeretem, ha egy játék megadja nekem a lehetőséget, hogy úgy bánjak az ellenfelekkel, ahogy nekem jól esik. Hogyha nekem most osonni támad kedvem és így akarom felszámolni az ellent, akkor hadd tegyem meg. De ha nem működik, akkor ne legyek büntetve érte. Itt nem játszottam vele sokat, de úgy éreztem, semmit nem ér az, amit csinálok. Nem akarnám azt, hogy bárkit eltántorítson ez a játéktól, aki szereti a főleg stealth alapú játékokat, annak mindenképpen ki kell ezt próbálnia. Csak az lett meg, hogy a már sokszor említett Gloomwoodot nagyon is tudtam élvezni, ezzel valószínűleg nem akarnék újra játszani. Rosszul is érzem magam, amiért nem tudok konkrét pozitívumot mondani a játékról, és hogy nem tudtam tovább vinni. Kicsit keserédesnek érzem ezt a vásárlást. A játékról, ami az egész napomnak értelmet adott, kiderült, hogy nem nekem való, és az a játék, amit mellé kaptam, az egyik legjobb élményt adta. Biztos vagyok benne, tudjátok, hogy jön az új Doom The Dark Ages alcímmel, nem pont olyan, mint ahogy elképzeltem. Már szerintem elástam magamat, de eszembe sincs színi egy játékot, amit nem tudok milyen, pláne úgy, hogy az újra gondolt Doomok mindegyike nagyon tetszett és játszottam velük. De ha az igazat akarom mondani, akkor valahogy így képzeltem volna el egy középkorban játszódó Doomot, mint ahogy az Elderborn sikerült. Szegény Bloodwest pedig valószínű végig itt fog nyugodni a könyvtáramban, inkább a Gloomwoodnak leselkednék neki még egyszer. Ez persze csak én mondom, ha ti mindkét zsánerben otthonosan mozogtok, akkor érdemes ránézni ezekre a játékokra. Az elején említett Originals csomag már nem található meg sajnos, egyszerűen nem tudom hova lett. Sajnos elég rövidre sikerült az Elderborn, és ez elég elszomorított, de külön azt a 12 eurót megérheti. Van benne New Game Plus és nehezebb fokozatok is. A Bloodwestnek pedig ettől még érdemes lehet adni egy esélyt, én sajnos ezek szerint mellé fogtam vele. Én ismét köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, további szép aktuális napszakot!